Van egy hely, ahova mehetek én, mert nem leszek mindig a föld közepén. Isten úgy vár, hogy vele legyek, hol angyalok zengnek a felhők felett. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Így indulok. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, mert velem van az én Isten. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, velem van az én Isten. De van az a hely, a mennyei hely. De van az a hely, a mennyei hely. De van az a hely, a mennyei hely. De van az a hely. Sokan mondják, hogy ez csak mese, hogy az ember a földről a mennyben menne. Ilyenkor szemeim csak fölnéznek, ezt Jézus ígérte, és neki hiszek. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Én így dalolok. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, de velem van az én Istenem. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, de velem van az én Istenem. De van az a hely, a mennyei hely. De van az a hely, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Köszönöm Jézus, hogy meghaltál, így fenn a menny már rám vár, hol az arany utcákon táncolok, örömmel kiáltozok. Én így dalolok. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, de velem van az én Istenem. Ez az a hely, ahol otthon vagyok, ahol én táncolok, tapsolok. Ez az a hely, ahol jó nekem, velem van az én Istenem. De van az a hely, a mennyei hely. De van az a hely, a mennyei hely. De van az a hely, a mennyei hely. De van az a hely. Hallelujah. A láncok már törnek, hallelujah. A láncok
láncok már törnek, a szemek megnyílnak, a száraz csontokból egy sereg feláll, a halál legyőzve győzelmet adtál, mert feltámadtál. Egy hangon emeljük fel, egy hangon dicsérjük őt, egy hangon emeljük fel, zengjük halleluja. Egy hangon emeljük fel, egy hangon dicsérjük őt, egy hangon emeljük fel, zengjük egy hangon. Zengjük halleluja, egy hangon emeljük fel, egy hangon dicsérjük őt, egy hangon emeljük fel, zengjük halleluja. Dicsérjük, mert dicsőséges, dicsőséges, dicsőséges az ő neve, az ő neve. Dicsőséges, dicsőséges, dicsőséges. Dicsérjük, dicsérjük, mert dicsőséges, dicsőséges, dicsőséges.
Jézus, légy a trónon szívemben. Jézus, légy a trónon szívemben. A kezdet és a vég, minden érted van, csak érted van, Úr Jézus. Jézus, Jézus, légy a trónon. Jézus, légy a trónon szívemben. Jézus, légy a trónon szívemben. A kezdet és a vég, a kezdet és a vég, minden érted van, csak érted van, Úr Jézus. Jézus, nincs más rajtad kívül, nem számít már más, csak te. A trónon mindenhol. Jézus, te vagy a trónon mindenhol. Jézus, te vagy a trónon mindenhol. Jézus, te vagy a trónon mindenhol. A kezdet és a vég, kezdet és a vég, minden érted van, csak érted van, Úr Jézus. Jézus, nincs más rajtad kívül, nem számít már más, csak te. Légy a trónon, rólad szóljon, minden rólad szóljon, szívemtől fel a mennyig. Jézus, légy a trónon, rólad szóljon, minden rólad szívemtől fel a mennyig. Jézus, légy a trónon, térd meghajol, minden térd meghajol, minden nyelv megvallja, csak te vagy, Úr Jézus. Jézus, vadd meg nevét, Jézus. Jézus, csak róla szóljon, Jézus. Ó, Jézus. Légy a trónon mindenhol.
tedd le Jézus lába elé. Az ő igája könnyű és gyönyörű szép. Van az út, hogy választ már az út, és nem bírod el a súlyt, de a szíved még én zúg. Az igazság, hogy mindenre van erő, Jézusban. Mindenre van erő, mert ő megerősít. Mindenre van erő, Jézusban. Hogy nem megy, és ennél nem lehetsz lejjebb. Hát forold le a szíved, és áld a nevét. Mert Jézus nagy nevére remeg a föld és az ég. Ő végleg elintézte, hogy győztesen élj. Van az úgy, van az úgy, hogy fáraszt már az út, és nem bírod el a súlyt. De a szíved még Jézus, az igazság, hogy mindenre van erő, Jézusban. Mindenre van erő, mert ő megerősít. Mindenre van erő, Jézusban. Mindenre van erő, mert ő megerősít. Bizony mindenre van erő, mert ő megerősít. Mindenre van erő, Jézusban. Mindenre van erő, mert ő megerősít. Halleluja. Köszöntelek benneteket. És köszöntöm azokat, akik online vagytok velünk, vagy a tévén, rádión keresztül közvetítitek, vagy közvetítésen keresztül, a River Rádión keresztül halljátok Istennek az igéjét. Egy jó bátorítás van bennem így a nyár végén. Köszöntjük azokat is, akik a nyaralásból figyelitek és követitek nyomon. Legyetek áldottak és élvezzétek ki még a nyári kánikula utolsó napjait, mert hamar itt van az ősz. Egy olyan bátorító üzenettel készültem nektek, ami engem nagyon bátorított, és ahogy az ige mondja, hogy erős bátorításunk van nékünk, szeretném, ha ma ez az erős bátorítás el tudna jutni hozzád és mindegyikünkhöz. Valahogy a mai téma, amiről szeretnék beszélni, talán legjobban ez foglalja össze az élő hitnek a lényegét, az élő hitű kereszténység lényegét, ez a téma. Ez egy rendkívül egyszerű téma, de ezért nagyszerű. Úgyhogy a felfelé nézésről szeretnék beszélni, nézvén Jézusra. Nézzétek csak fel, nézvén Jézusra, a Isten igéjébe pedig az alapigénket itt látjátok kivetítve. Így van, a zsidókhoz írt levélből, nézvén Jézusra, és a hitünknek a szerzőjére.
ezek az igék alapján szeretnélek ma bátorítani, és valahogy legfőképpen majd mindjárt érteni fogod, hogy miért mondom, talán ez a mai ige fogalmazza meg legjobban a lényegét az élő hitnek, hogy hol van a mi fókuszunk. Hol van a mi fókuszunk? Hol van a mi fókuszunk? És amint itt látjátok ebben az igében, a zsidókhoz írt levélben, nézzünk fel Jézusra, aki a hitnek a szerzője, ahonnan ered az élő hit, ki és a beteljesítőjére, aki az előtte lévő öröm helyett a gyalázattal nem törődve, ugye ez a kereszthalál, vállalta a keresztet, és Isten trónjának a jobbjára ült, nézvén Jézusra. Mégpedig nem is akármire, a megfeszítetre, a győztesre, az áldozatot vállalóra, a tökéletesen teljesített küldetésére nézünk fel, mert ott dől el az emberiség sorsa, a te személyes sorsod és az én sorsom is, és ott válik teljessé az újjászületés által kapott új életünk. Tehát mindig oda kell visszamenni, onnan indul ki minden. Tudjátok, ezt gyakran hallottátok tőlem, de nem fogom sokat ismételgetni, de nekem az egyik kedvenc szavam a Bibliából az antroposz, az ember, van jó néhány szó a görög eredetiben, vagy a héber eredeti nyelvben, ami nagyon gazdag, nagyon árnyalt, és jobban visszaadja a szónak a tartalmát, ha egy kicsit mélyebbre megyünk, és az antroposz, azt tudjátok, két dolgot jelent, felfelé néző és visszatérő. Tehát mindegyikünkben belénk lett kódolva az a képesség, hogy képesek vagyunk kapcsolódni a fentiekkel. És erre lettünk teremtve, hogy kapcsolatban legyünk a fentiekkel, a mennyben lévőkkel, nem akárkivel, hanem a mennyei atyánkkal, az Úr Jézus Krisztussal. És érdekes, a Biblia eredeti nyelvében a lefelé nézőt, az állatokat nevezi lefelé nézőnek. Sajnos az ember hajlamos lesüllyedni időnként a magatartásában, a bűn rombolása és negatív hatása által hajlamos lesüllyedni, kimozdulni abból az örökségből, amire Isten bennünket teremtett. És ezért csak ma erre szeretnélek benneteket bátorítani, hogy a felfelé nézésben rendületlenek legyetek, hiszen nagyon sok minden dolgozik azon, hogy ne felfelé néző emberek legyünk, hanem mindenféle más fele tekintsünk, a fókuszunkat minden más területre függesszük, de abból sosem jön az a fajta mennyei tartalom, mint a felfelé nézésből. És a Cselekedetek könyve első rész 11. versében a tanítványok életében a legnehezebb váltáshoz érkeztek. Most azért is kell egy kicsit többet beszélnünk a váltásról, mi is benne vagyunk egy váltásban. A legnehezebb váltáshoz érkeztek. Képzeljétek el, nézzétek meg ezt a ige szakaszt, ami bemutatja, amikor ott állnak fönn a hegyen, a feltámadott Krisztusra emelik a tekintetüket, és egyszer csak a feltámadott Krisztus fölemelkedik, és eltűnik a felhők között, visszamegy teljes dicsőséggel a mennybe, honnan ő jött, mert ő is ember lett, felfelé néző és visszatérő, és visszatért onnan, ahonnan valamikor jött. És mindannyian a mennyből jöttünk, a mennyei magból születtünk, és a mennyei magból születtünk újjá is, és oda kell, hogy vissza is menjünk. És amik ekkor jelentek meg az angyalok, és ezt mondták, galileai férfiak, miért álltok itt az ég felé nézve? Ez a Jézus, aki felvittetett tőletek a mennybe, úgy jön el, ahogy láttátok őt fölmenni a mennybe. Bár az angyalok azt kérdezték, hogy miért néztek fölfele, de alapvetően a tanítványok teljesen helyesen cselekedtek. Felfelé néző emberként vették tudomásul az életük legnagyobb váltását. Mi volt ez a váltás? A földi Krisztus, aki a megdicsőült Krisztus lett a feltámadás után,
a látható Krisztus, a fizikai testben megjelent Krisztus, és onnantól kezdve, ahogy eltűnt a levegő égben, onnantól kezdve hit által látták már csak. Ez volt az életük legnagyobb váltása, hogy a földi Krisztus, akikkel napi szinten együtt voltak, közösségben voltak, együtt ettek, a feltámadott Krisztus, és utána pedig a mennybe ment Krisztussal kapcsolatba lenni, mert a földi Krisztushoz másképp kapcsolódtak, mint a megdicsőült, feltámadott, mennybe ment Krisztushoz. És ez egy óriási váltás volt, amit a tanítványoknak át kellett menni. Miért tudtak ezen a váltáson jól átmenni? Mert felfelé nézők voltak. És onnan megkapták a megfelelő instrukciókat, bátorításokat, iránymutatásokat, és olyan jól sikerült ez a váltás, hogy látjuk, hogy néhány nap telik el, a feltámadás után csak 50 nap, Krisztus mennybe menetele után csak 10 nap, és a tanítványok tökéletesen mozognak az új szinten, Szent Szellemmel betelve, a mennyei Krisztusra figyelve, felfelé néző emberként prédikálják az evangéliumot. Tehát ez a váltás tökéletesen sikerült. Itt csak egy vers fogalmazza meg, de ez a tanítványok életében ez egy nagyon nehéz váltás volt, ami érzelmileg, fizikailag, idegrendszerileg, minden területen megviselte őket, mert elveszítjük a földi Krisztus, és hogyan tovább? És ez egy nagyon kemény váltás volt, ami Krisztus kereszthalála előtt kezdődött, és a mennybe menetelével végződött, de igazából a Szent Szellem eljövetelével jutott teljességre. De a tanítványok, tudjátok, miért tudták venni ezt a váltást? Mert felfelé néző emberek voltak. És minden váltást csak úgy tudsz jól venni, ha felfelé néző emberként mész át az életed váltásain. A gyülekezeti szintváltáson is csak akkor tudjuk jól venni, ha felfelé néző emberként megyünk át ezeken a váltásokon. És nézd, egy gyönyörű történetet hadd mutassak arról, hogy mit jelent nézvén Jézusra. Az apostolok cselekedetei 7:55-ben van megírva, még kicsit bevezetem ezt a témát, Istvánról szól a történet, ő pedig mivel Szent Szellemmel teljes volt, az égre emelte tekintetét. És látta Isten dicsőségét, és Jézust az Isten jobbja felől állni. És látta a megnyílt eget, és ezt mondta, íme látom a megnyílt eget, és az emberfiát, az Isten jobbja felől állni. István a felkenetése után, mikor szolgálatba lett állítva, kézzátétellel imádkoztak érte, egy teljesen új szintre került az élete. Azelőtt nem is nagyon hallunk a jeruzsálemi gyülekezetből, egy jó, hűséges, áldott fiatalember volt, akiről jó bizonságot tettek a vezetők. De miután be lett állítva a szolgálatba, imádkoztak érte, megkenték olajjal, onnantól kezdve Istvánnak az élete, mintha kilőtték volna a rakétából. És többé nem egy láthatatlan, de egy nagyon stabil, hiteles, megbízható munkatársa volt az Isten királyságának, hanem egy előtérbe került, mindenki által láthatóvá vált, és sokak számára kihívást jelentett az ő szolgálata. Annyira kihívást jelentett a szolgálata, hogy gyakorlatilag az ördög fókuszának is a középpontjába lett, és ő lett az első mártír a egyházban. És nézzétek meg, hogy mi történt. Ez életének a legnehezebb periódus, a legnehezebb pillanatok, mikor megkövezik őt, akkor van följegyezve ez a szakasz. Tudjátok, a kövezés az nem egy kegyes halál volt. Az egy nagyon kegyetlen halál volt. Mikor ilyen utcaköveket, ilyen kemény bazalt köveket tömegével dobálják az emberre, az nem egy kegyes halál. Az egy nagyon kemény időszak, és azért is kemény, mert nem egy pillanat alatt, hogy egyik pillanatban élsz, másik pillanatban vége, hanem ez egy hosszan elhúzódó, vergődős, fájdalmas folyamat.
és István ebben az időszakban, csak azért ecsetelem, hogy kicsit közelebb kerüljön a történet hozzád, és ebben az időszakban van megírva ez a történet. Mivel pedig Szent Szellemmel teljes volt, az égre emelte a tekintetét. Képzeld el, a Szent Szellem azért jött el, azért akar betölteni, azért akarja, hogy ott legyen az életedbe, mert ő tud csak igazán felfelé néző embert faragni belőlünk. A bennünk lévő Szent Szellem segít abban, hogy mindig felfelé néző emberrém maradj. És ebben az időszakban, ami a legfájdalmasabb, a legkeményebb, a legjogtalanabb, a legigazságtalanabb, ugye bírósági per nélkül megélni valakit, ugye ezt a római állampolgároknak nem is engedték, de nem tudjuk, hogy István valószínű, hogy nem volt római állampolgár, mert őt megölték egy ilyen, nem is jut eszembe pontosan az a szó, egy ilyen lincs hangulat eredményeképpen. Tehát ez egy nagyon csúnya történet. De nézd meg a felfelé néző Istvánt. Ez számára az életének a legdicsőségesebb pillanata volt. A legdicsőségesebb pillanata, és a benne lévő Szent Szellem segítette őt abban, hogy felfelé néző maradjon. Ha nem lett volna felfelé néző, ez a történet egészen másképp van leírva. Ha lefelé néző lett volna István, akkor mit látott volna? Egy csomó gyűlölködő embert, egy csomó hazug, kijelentés kiabáló embert. Ha lefelé néző lett volna, akkor megtelt volna haraggal, jogtalanság, a mindenféle negatív életérzéssel, ami ebből a bűnös, jogtalan, igazságtalan jelenetből árad. De ő nem lefelé néző ember volt. És ezért az utolsó szava az volt, hogy atyám, bocsáss meg nekik, mert ezek nem tudják, mit csinálnak. De István tudta, hogy mit csinál. És te is tudjad, hogy arra teremtettél, hogy felfelé néző ember legyél. Azért jött a Szent Szellem az életedbe, hogy felfelé néző ember legyél, és az életed legkeményebb dolgain is át tudsz menni. A életed legnehezebb kihívásai lesznek számodra a legdicsőségesebb pillanataid. Azok lesznek olyan pillanatok, amit majd a gyerekeidnek, unokáidnak bátran fogsz beszélni, amin keresztül átmentél. De hogyha lefelé néző leszel, az életed leggyötrelmesebb, legigazságtalanabb, legfájdalmasabb, legnehezebb időszakai lesznek. Ezért nem mindegy, hogy mire fókuszálsz. Nem mindegy, hol van a te tekinteted. És erre mondja az ige, nézvén Jézusra. És így az égre emelte a tekintetét a Szent Szellem segítségével, és látta, amikor felfelé néző ember vagy, másképp látsz, mint a lefelé néző emberek. Teljesen másképp látod a körülményeket. Ugyanaz a szituáció, de teljesen más megközelítés. Ez volt Elizeussal, Géházival is, mikor körbevették a szír hadseregek, Samáriát. Két ember, ugyanaz a helyzet, ugyanaz a kihívás, és teljesen más válasz. Egyik tele reménységgel, hittel, a másik, jaj, Uram, jaj, tele félelemmel, gyötrelemmel, itt az utolsó órám. És figyeld meg, ezekből a történetekből látod, hogy mekkora jelentősége van, hogy tudsz-e engedni a Szent Szellemnek, és tudsz-e felfelé néző maradni. A Covid időszak nagyon-nagyon jó volt. Ilyen szempontból, mert tesztelt mindenkit a keresztény közösségekben is, hogy tud-e felfelé néző maradni, vagy a hírekből táplálkozni, a szakmai véleményekből táplálkozni, és minden más emberi félelemből táplálkozni. És figyelj, a gyülekezetnek az egyik legnagyobb szerepe, elhívása, hogy megtanítson téged felfelé néző emberként élni, hogy amire teremtettél, tudjál abban járni, és a felfelé néző emberek óhatatlanul másképp fogják látni a dolgokat. Ugyanazt a szituációt, ugyanazokon a kihívásokon, időnként fájdalmakon, jogtalan, igazságtalan időszakokon mennek keresztül, de egészen másképp reagálják le. És nézd meg, István másképp látott, mert felfelé néző volt. A felfelé néző ember azért lát másképp,
mert az Isten szemüvegén keresztül látja a helyzetet. Amen. Az Isten szemüvegén keresztül látja a helyzetet. És az egy másfajta szemüveg. Az égre emelte tekintetét és látta Jézust, az Isten jobbja felülállni. Tudod, mit jelentett? Azt látta, hogy velem van a menny. Azt látta, hogy Jézus ott van mellette. Azt látta, hogy nincs egyedül ebben a helyzetben. Hát az Isten veled, ki lehet ellened? Amen. Amikor felfelé néző ember vagy, akkor látni fogod, hogy veled van az Isten. És ez nem csupán egy elméleti, betanult szlogen lesz, hanem ennek a valóságában tudsz élni. És ha veled van az Isten, az a 10-15 gyűlölködő ember, az nem jelent kihívás számodra. Lehet, hogy az életed István számára meg tudták lopni, de az ő Krisztusban elrejtett teljességét senki nem tudta elvenni. És látta Jézust az Isten jobbja felől állni. Pál de sokszor mondja, hogy mellém állt az Úr. A viharban, a hajótörésnél, különféle kihívás. Mellém állt az Úr. Amikor Pál ezt már úgy látta a szívében, onnantól már nem volt baj. Lehet, hogy még szédült, lehet, hogy kihányt mindent a viharzó tenger hajóján, mint ahogy néhányszor már tapasztaltuk mi is, ezt az nem egy jó állapot. De a szívében tudta, hogy mellé állt az Úr. És onnantól kezdve a vihar véget ér, onnantól kezdve a megmenekülés útja el van készítve, onnantól kezdve a megoldások el vannak készítve, mert ha Isten veled, ki lehet ellened. Na de menjünk kicsit gyorsabban, mert még sok mondandóm van. És ezt mondta, és külön milyen érdekes, hogy látta, hogy Jézus állt a jobbja felől. Amikor Jézusról van szó, a mennyeiről, a megdicsőültről, a feltámadottról, a Biblia 98%-ban nem ebbe a pozícióba mutatja. Hanem, hogy ül a trónon, és intézkedik, és uralkodik. De Jézus fölállt. Tudod, mit jelent ez? Akcióra készen. Akcióra készen. Az én szolgám fölfele tekint. Én ott vagyok mellette. Kész vagyok őt erősíteni, bátorítani, segíteni, mutatni neki a helyes irányt. Jézus odaállt, fölállt, készen volt az akcióra. És abban a pillanatban egy más látást is látott. Mikor fölfelé néző leszel, a legfontosabb következménye ennek, hogy másképp látod a világot, másképp látod az eseményeket, másképp látod, mert látod a mennyet és látod a földet. Ha csak a földet látod, az néha csüggesztő látvány. De mikor a mennyet és a földet látod együtt, akkor másképp fogsz látni. És ő látta a megnyílt eget. Mit jelentett a megnyílt ég? Tudod, mikor ki van nyitva a Bibliába, föl van jegyezve, hogy látták a megnyílteket, az mindig egy dolgot jelentett, hogy valami jó dolog, tökéletes ajándék, onnan le fog jönni. Onnan le fog jönni. Az ember számára az egyik legnagyobb büntetés, amikor ez az ég be van zárva. És olyanná válik, mint a vas vagy a réz, ahogy az Ószövetségben többször találkozunk ezzel a történettel. De látta a megnyílt eget, látta a megnyílt égbe az Istennek a jó indulatát, István. Hogy az Úr vele van, akcióra készen mellé állt, és ez egy élő reménységet és hitet adott az ő életében. És ahogy István példát adott, ez jelenti hívőnek lenni. Hogy jön a Szent Szellem, hogy segítsen téged abban, hogy azzá legyél, amire teremtettél. Antroposz, fölfelé néző ember legyél. A körülmények között olyan jó bizonságot hallottunk egy édesanyától. Mikor látta, hogy a családja széthullik, a gyerekei a bűnözésbe, a kábítószerezésbe, a buliba eltérnek a dolgoktól. Túllátni ezen a helyzeten. És mikor felfelé nézőként látod így a családodat, akkor ugyanaz lesz a végeredmény, mint itt a bizonságban. Egy év alatt mindenki megtért. És nem csak megtért, szolgálatba állt. Nem csak szolgálatban állt, Isten akarata szerint házasodott. Mederbe került az ő élete. Hát egy szülőnek kell lennél nagyobb öröm.
Ezért kell felfelé néző szülőként élni. Felfelé néző szülőként, aki túllát a pillanatnyi helyzeten. Mert a pillanatnyi helyzetekben időnként vannak szomorú, időnként nehéz, időnként fájdalmas szituációk. De a felfelé néző túl tud látni ezen. És ezért engedj a Szent Szellemnek, hogy amit Istvánnál elvégzett, nálad is el tudja végezni. Hogy felfelé néző emberként tudjál élni. Miért fontos a felfelé nézés? Mert képzeld el, a mennyei nézőpont szempontjából az van megírva a Példabeszédek 15.3-ban, mindenen rajta tartja szemét az Úr. A gonoszokat, jókat egyaránt figyeli. Tehát nem tudunk olyasmit tenni, amiről senki nem tud. Olyan nincs ezen a világon. Ez azért bátorító, nem? Tehát a titkot legalább négyen tudják. Minimum hárman. Te, meg a negatív szellemi oldal, meg az isteni oldal. Azt mondja, mindenen rajta tartja a szemét az Úr, a gonoszokat, jókat egyaránt figyeli. Mit csinál Isten a mennyből? Figyel. És amikor lát felfelé nézőket, ő benne bízókat, az őt keresőket, akkor nem csak figyel, hanem aktívvá válik, hogy segítséget adjon, támogatást adjon, mozgassa, megnyissa a mennyet fölötted, hogy ami ott szükség van, hogy te át tudj menni azon a helyzeten, ott elérkezzen a te életedbe. Tehát a felfelé nézés az a mi felelősségünk, a lefelé nézés az az Úr felelőssége. Amikor az ember lefelé néz, állattal kerül egy sorba. Nem csak egyszer, hanem életforma szerűen lefelé nézővé válik. Az állatoknak van ez a sorsa. Az ember uralomra, Istennel való közösségre teremtetett. Ezért bátorít bennünket az ige, hogy az odafelvalókkal törődjetek, a fentiekre fókuszáljatok, hogy a mi fókuszunkba ez legyen az első szerep. És a gyülekezetnek az a szerepe, hogy segítsen téged újból és újból felfelé nézővé lenni. Mert a világban történő események, a hétköznapi szituációk, azoknak sokszor ugyanaz a célja, hogy lenyomja a te tekintetedet. Azok a kihívások, problémák, harcok, amik történnek a mindennapjainkban, azok mindig igyekeznek lefelé nézővé tenni, hogy csak a földi perspektívát lásd. Ezért szeretek repülni, mert ott mindig más a perspektíva. Amikor repülsz, akkor fölé kerülsz általában a felhőknek. És ott mindig süt a nap. És mikor fölülről látod, ott meg egészen más perspektívát látsz. És ugyanígy a felfelé néző és más perspektívából látja az életet, a kihívásait. És képzeld el, hogy a gyülekezetben ezért adattak eszközök, amelyek erősítenek bennünket a felfelé nézők. Mikor úrvacsorázunk, mit csinálunk? Nézvén Jézusra. Így van? Amikor imádkozunk, nem más történik, nézünk Jézusra, és kapcsolódunk hozzá. Amikor dicséretet éneklünk, nem más történik, hogy kapcsolódunk a mennyhez, a mennyei kórusba. Amikor böjtölünk, egy időszakra odaszánjuk magunkat. Jövő héten egy hetet fogunk most böjtölni a feleség. Odaszánjuk magunkat egy hétre, hogy sokkal jobban akarunk felfelé nézni. Kapcsolódj be te is ebbe. Amikor hitben jársz, nem más történik, hogy nem a fizikai eseményekre fókuszálsz, hanem nézvén Jézusra. Amikor Isten igéjét veszed a kezedbe, hogy olvasd, nem másra történik, hanem elkezded a szemedet, a tekintetedet, a gondolataidat Jézusra fókuszálni. Amikor Isten igéjét hallgatod, nem más történik, segít téged abban, hogy ne lefelé néző, hanem felfelé néző emberré váljál. Amikor az Isten tiszteletekre jössz, nem más történik, itt testületileg tesszük ezt.
Amen. Hogy nézzünk Jézusra, és azért jó, azért nem szabad otthon maradni, mikor csüggett állapotban vagy, mikor kudarcaid vannak, mikor negatív dolgaid vannak, mert akkor hajlamosak vagyunk, hogy lefelé nézők legyünk, elcsüggedjünk, elbátortalanodjunk, de amikor a kollektív felfelé nézés van, ezt nevezik Isten tiszteletnek, akkor ez hatni fog rád. És lehet, hogy lefelé nézőként érkezel, de másképp fogsz távozni, mert az Isten dicsősége itt van ezen a helyen, és meglátod abban a pillanatban, hogy újból felemeled a tekintetedet, reménység jön, hit jön, bátorság jön, más nézőpontok jönnek be, amik megőrznek attól, hogy egy keserű, csüggett, frusztrált emberré válj. Tehát az Isten tiszteleteknek nagyon nagy szerepe van ebben. Amikor adakozol, Isten őrizzen, hogy úgy adakozzál, hogy emberekre nézel, hanem nézvény Jézusra. Mindezt ő érte, ő miatta, ő általa történik. A Pép valakivel beszélgettem, jó beszélgetés volt, egy autószerelő testvér, ezt küldtem hozzá valakit, és mondom, segíts már rajta. És nagyon-nagyon-nagyon segített. És azt mondja, olyan jó volt hallani. Tudod, azért, mert szeretem az Urat. Mindez az adás ő miatta, ő érte, ő általa történt. És a másik testvér élvezte ennek a gyümölcsét. Tehát az adakozás erről szól, hogy nézzünk Jézusra. Amikor levesszük a tekintetünket, akkor másképp látjuk az adakozást. De amúgy teljes biztonságban lehettek gyülekezet. Ennek a gyülekezetnek egy nagyon erős gazdasági csoportja van. Nagyon erős gazdasági vezetője van. Az Omega hálózatnak is. Mert sok rossz beszédet hallok ebben a témában. Nem nálunk, hanem kint a világban. Nagyon áttekinthető. Minden pénzügy úgy van felhasználva, amire érkezik. Ennek megvan a bibliai rendje. Minden évben egyszer betekintést kaphat bárki. Ugyanígy van az Omega hálózatban, ugyanígy van az Omega Budapestben is. A pásztornak semmi köze a pénzhez, csak a döntésekhez. Megvannak a megfelelő emberek, akik jó sávfárként kezelik. Tehát amikor adakozunk, a Jézusra nézésünknek egy fontos epizódja, és nagyon hálásak vagyunk az adakozókért, hiszen ez tartja fönt a gyülekezet működését. És figyeljetek, mindent, amit teszünk az Úr Jézus Krisztus hatalmas nevében, azért tesszük, hogy a felfelé nézésünknek egy fontos epizódja legyen. A Biblia így írja le, hogy amikor imádkozunk, nézzétek, így van leírva. A felfelé nézés, a 123. Zsoltár. Hozzád emelem tekintetemet, aki a mennyben laksz, ahogy a szolgák az Uruk kezére néznek, vagy a szolgáló leány úrnője kezére, úgy nézünk mi is a mi Istenünkre, az Úrra, amíg meg nem könyörül rajtunk. Könyörülj, Uram, könyörülj rajtunk, mert torkig vagyunk a gyalázattal. Szoktál így imádkozni? Torkig vagyok már ezzel a helyzettel. Tehát egy felfelé néző imát látunk. Torkig vagyunk a gyalázattal, ezért hozzád emelem tekintetemet. Torkink vagyunk már az elbizakodott a gúnyolódásával, a gőgösök gyalázkodásával, tehát ez egy nehéz helyzetben mondott ima volt. De az ima a felfelé nézésnek egy nagyon fontos eszköze. Ezért gyakorold ezeket, mert akár az úrvacsorát, akár az Isten igéjének az olvasását, a vele való közösséget, akár az Isten tiszteleteken való aktív részvételt, mert ez megerősíti benned a felfelé néző magatartást. Mert a bűn mindig ellene dolgozik ennek. A felfelé nézésnek, a Krisztusra nézésnek két nagyon komoly következménye van az életünkben. Két nagyon komoly következménye, sokkal több, de ez a két legfontosabb. Az első dolog, amikor felfelé néző emberként mész át élethelyzeteken, egyszerűen már említettem, egy másfajta nézőpontot fogsz látni. Egy teljesen más nézőpontot, egy mennyei nézőpontból fogod megközelíteni a helyzetet. És hogyha az ő nézőpontját látod, másképp viselkedsz. Dávid Saul idejében egyetlen egy felfelé néző volt csak. Dávid. Ezért ment neki a Góliátnak. A többi mindenki másképp reagált, mert lefelé nézők voltak. Csak Góliátig jutott el az ő tekintetük, az ellenség nagyságát látták csupán. De Dávid túllátott. És tudod, Góliát, ha az Isten szemüvegén keresztül nézed, ugyanolyan apró porszemcse, mint a többi ember.
még ha egy méterrel magasabb is, mint az átlag. De ha csak lefelé nézőként látod a Góliát, a számodra óriássá válik. Egy olyan óriássá, amivel egyedül nem tudsz megküzdeni. De ha felfelé nézőként közelíted meg, az Isten szemüvegén keresztül már egy legyőzött ellenségként látod. És tudod, hogy amikor te nekiugrasz, akkor az Isten veled van abban a helyzetben. És ha az Isten veled van, az óriás megsemmisül, úgy, ahogy a történetben is láthatjuk. Tehát az első gyümölcse a felfelé nézésnek, hogy másképp kezded el látni a dolgokat. Ezt úgy hívjuk, hogy hittel. Úgy hívjuk, hogy az Isten világosságába vagy benne. Úgy hívjuk, hogy látod a mennyei szemüvegen keresztül. Másképp látod a kihívásaidat, önmagadat, másképp látod a társaidat, egyszerűen másképp kezdesz szemlélni dolgokat. És ez létfontosságú, mert minden, amit teszünk, abból a gondolkozásmódból, látásmódból nő ki, ami a szívünkben benne van. Minden, amit teszel. A másik gyümölcse a felfelé nézésnek, a Krisztusra nézésnek, hogy amikor te felfelé nézel, azt azonnal érzékeli a menny. És létrejön egy csatorna közted és a menny között. Megnyílik a menny közted és a menny között. És hogy miért nyílik meg, hogy Isten jó és tökéletes ajándékai, az ő segítsége, az ő ereje, azok az eszközök egyszerűen lejöjjenek az életedbe. Eljussanak te hozzád. Tehát ez a két fontos áldása van a felfelé nézésnek. És ezért örül a zsoltáros, aki megtanulta már, és életformává vált nála a felfelé nézés. A 16. zsoltárban Dávid énekli meg, áldom az Urat, aki tanácsot ad nékem, bensőm még éjjel is oktat engem, az Úrra nézek szüntelen. Na ez jelenti, hogy valaki érett keresztjénné válik. Tudod, mit jelent? Szüntelen, felfelé néző emberré vált. Ezt jelenti az érett kereszténység, hogy nem ingadozol a lefelé nézés és felfelé nézés között, hanem szüntelen. Dávid ezért tudott következetesen győzelembe járni. Ezért tudott átmenni az életének a nem hétköznapi kihívásain, mert szüntelen az Úrra nézett. És ez az Isten akarata a te életedben is, hogy ne csak alkalmi Úrra néző legyél, felfelé néző legyél, mert ez az alkalmi alatt mit értek? Hát amikor bajba vagyunk, akkor tudunk. Akkor keressük. Akkor akarunk felfelé. Akkor akarunk randizni. De ő nem randira hív. Egy közös életre hív téged, hogy szüntelen az Úrra nézek. És mi ennek a gyümölcse? Nem rendülök meg, mert jobbon felől van. Ugyanazt mondja, mint István, amit látott és megélt az ő felfelé nézésében. A megkövezésének a leggyötrelmes pillanataiban. Leggyötrelmesebb pillanataiban. Tehát mire lesz, mire az Úrra nézek szüntelen? Nem rendülök meg. A felfelé nézőnek a benső embere stabil marad. Nem leszel egy ingatag személyiség. Mert jobban felől van. Mert látod, hogy az Isten veled van. És ez nem egy általános lózung, hanem ez egy szívbeli, személyes meggyőződés. Amen. Az más. Látod, hogy jobban... Ezért örül a szívem. Meg tudsz maradni az Isten örömében. István nem panaszkodott. Az Úr dicsősége volt rajta. Mert a nyitott mennyen lejött az Isten dicsősége rá. És dobálták a követ, de látták, hogy itt valami furcsa dolog történik. Ez nem átkozódik, nem kiabál, ott van rajta az Istennek a dicsősége. Mert felfelé néző ember az életének a legnyomorultabb pillanataiban is meg tudja élni az Isten dicsőségét. Ez a harmadik, hogy ezért örül a szívem, vígad a lelkem, testem is biztonságban lakik. Ez a felfelé nézésnek a következménye. Kívánom, hogy ki tudja munkálni benned Isten ige, hogy az Úrra nézek szüntelen, és ezért nem rendülsz meg, látod, hogy az Úr veled van, ezért örömben élsz, ezért vígad a lelked, a tested is biztonságban lakik. Jó így élni, nem? Jó így élni. Tested is biztonságban lakik a járványok idején is.
mert felfelé néző vagy. A felfelé néző magatartás az egyszerűen provokálja a mennyet, irritálja. Jó, örülök, hogy fölfigyeltetek erre a szóra. Isten nem tud nyugodtan maradni. Ott ő azonnal cselekedni akar, be akar lépni a folyamatokba, oda akar állni a felfelé néző ember mellé. Mert ezért mondja a Zsoltáros, hogy a tekintetemet a hegyekre emelem. Honnan jön a segítségem? Segítségem az Úrtól jön. Beindítja, hogy jönnek a dolgok a mennyből. A felfelé nézés beindítja, hogy jönnek a dolgok a mennyből. És utána így fogalmaz, hogy az Úr védelmez engem, az Úr megőriz téged minden bajtól. Tehát a felfelé nézés beindítja a segítséget, és beindítja a védelemnek az érkezését a felfelé néző ember számára. És ezért fontos, hogy szüntelenül megtanuld ezt. Megtanuld az életedben. Néhány kísértést szeretnék még befejezésül elmondani nektek. Azért kell ebben újból és újból bátorítanunk egymást, mert mi a gravitáció alá vagyunk vetve. Van egy szellemi gravitáció is. A gravitáció az mindig visszahúzza a testet, oda tapasztja a földhöz. És ez a gravitáció néha veszélyes tud lenni, mikor valahonnan magasról kiesik valaki, mert meg is tudja ölni az embert. Tönkre tudja tenni az embert. De van egy szellemi gravitáció, ez a bűn. A bűn ugyanígy lehúzza az embert a mennyeiről, le akarja húzni a földire, a testire, az ördögire. Tehát egy olyan körülmények között élsz, ahol ez a szellemi gravitáció jelen van, ez a visszahúzó. És mindig kell újból és újból a tekintetünket felemelni. És ez a gravitációnak az a célja, hogy a felfelé néző az lefelé néző legyen. A gravitációnak az a célja, hogy a lefelé néző bűnös, istentelen életet élő ember soha ne legyen felfelé néző. Mert a gravitáció ellene dolgozik a felfelé nézésnek. És jó, ha tudod ezt. És csak akkor tudsz. Tudjátok, az, hogy egy kert elgazosodjon, nem kell semmit tenni érte. De ahhoz, hogy egy kert szép legyen, ahhoz sok munka kell. Ahhoz, hogy egy felfelé néző ember lefelé néző legyen, nem sok mindent kell tenned. Csak engedd el magad. Nem kell sok mindent tenned. De ahhoz, hogy egy lefelé néző, fölfelé néző legyen, ahhoz kell tenned dolgokat. Mert így működik. Az alapállapot, a romlás a bűn miatt ebben a világban. Ezért ne lankadj meg abban, hogy cselekedjed az Isten igéjét, hogy imádkozz, hogy az Isten tiszteleteket látogass, épülj. Ne lankadj meg abban, hogy dicsérd az Urat, hogy böjtölj, hogy úrvacsoráz, soroljam, nem sorolom, amiket már az előbb soroltam, mert ezek Istentől való eszközök, hogy megerősítse a felfelé nézés benned. A másik nagy kísértés, hogy a tekintetünket levesszük föntről, és elkezdjük az embereket nézni. A másokra való nézés. Ez egy pontig jó és egészséges. Én is rendszeresen gyakorlom, mikor eljövök vasárnap az Isten tiszteletre, a feleségem végignéz rajtam. Tudom, hogy ennek nagyon fontos szerepe van. Megnézi a színek összhangját, meg egyéb minden mást. Tehát a másikra nézésben van egy pici jó. De van egy pont, ahol ez át tud billenni. És van, amikor nem mentem át a szűrőn. A másokra néző magatartás, hogyha túl sokat nézel, most is kellett a múlt héten is egy-két embert gondoznom. Mondom, figyelj, levetted a tekintetedet. Most már túl sokat nézel emberekre. És mikor túl sokat nézel emberekre, látod a gyarlóságaikat. Mert az ember az a gyarlóság és a kiválóság összessége. És a bűnös természetünk miatt nem a kiválóságot szoktuk először meglátni, hanem az emberek gyarlóságát. Van itt valaki, aki nincsen öröksége a gyarlóságban? Nem gondolnám. És te is köztük vagy. És ha túl sokat tekintesz emberekre, meglátod a gyarlóságokat. És mi lesz ennek a gyümölcse? Megkeseredsz? Panaszkodsz? Haragudni fogsz emberekre? Megbotránkozol, sérülté válsz, válhatsz,
És sajnos a kereszténység kitermelt egy vallásérült réteget. Már készülök erről tanítani, hogy mi a vallásérülés, hogy kell ebből kijönni. De a titka az, hogy levették a tekintetüket Jézusról, és túl sokat néztek emberekre. Ennek az aránya nagyon nem mindegy. Drága barátom, emeld fel újból a tekintetedet Jézusra. És a gyülekezetbe is nem tökéletes emberek járnak, hanem a maguk tökéletlenségében Krisztusra nézők, és folyamatosan fejlődők. Amen. Míg el nem érik az érett nagykorúságot, amikor szüntelenül az Úrra néznek. Tehát a másokra néző magatartásból nagyon sok negatív is tud előjönni. Előjöhetnek inspiráló, bátorító, pozitív példák is, amik előre tudják vinni az életünket. De a szellemi negatív gravitáció miatt, a bűn miatt általában túl sok másokra nézés, az megkeseríti, megbotránkoztatja, és negatív dolgokkal tölti meg az embert. A harmadik kísértés, amikor túl sokat magadra nézel, magaddal vagy elfoglulva, magad körül jársz, magad dolgai körül forogsz, ez sem egészséges. Ez nem azt jelenti, hogy nem kell magadra nézni, dehogy nem. Szükséges. Be kell nézni a tükörbe, nem csak fizikai síkon, az Isten igéje alapján is. De mikor túl sokat nézel magadra, mindig kétféle reakció jöhet létre. Vagy elcsüggetsz, mert a magad gyarlóságait látod. De mikor felfelé néző vagy, a magad gyarlóságait Jézus Krisztuson keresztül látod. És azt jelenti, hogy te akkor szent vagy, megigazult vagy, kiválasztott vagy, és az Atya Jézuson keresztül lát téged. De mikor a felfelé nézés helyett csak magadra nézel, akkor kiakadsz a bukásaidon, a kudarcaidon, a mellényúlásaidon, és elcsüggetsz magad miatt, és azt mondod, hogy ez a kereszténység nem nekem való, ez olyan tökéletes embereknek való, olyan eminenseknek való, nem nekem való. A kereszténység, az Istennel való közösség mindenkinek való. Csak emeld föl a tekintetedet Krisztusra, és rajta keresztül lásd önmagad. A másik szélsőség, mikor magunkra nézünk túl sokat, mikor nagyon büszkévé válhatunk. Mikor nagyon látjuk a magunk tehetségét, kiválóságait, ajándékait, amit Istentől kaptunk, az sem egészséges. Ez nem azt jelenti, hogy nem kell látni. Kell, meg használni kell. Tudatába kell lenni. De mikor már túl sokat foglalkozol a magad ajándékaival, akkor büszkévé válsz. Akkor lenéző, gőg, mindenféle összehasonlító magatartásforma. Tehát a magunkra nézés semmiképpen nem ajánlatos. Hosszú távon. Egy kis mértékű, tudjátok, olyan, mint a só. Ha sok van, az nem egészséges. De ha nincs, nem ízes a leves. Akkor már nem ugyanaz az ételnek az íze. Kell egy pici másokra nézés, kell egy pici magadra nézés, de a fókusz folyamatosan Jézus Krisztuson maradjon. És a negyedik kísértése az embernek, hogy az ellenség és a kihívások nagyságára való nézés. Izrael azért félt és csüggett el a harctéren Dávid is, Góliát és Saul király idejében, mert elfelejtettek az Úrra nézni. És csak Góliát nagyságát látták. Góliát káromkodó, káromló, varázsló beszédeit hallották, hiszen Góliát neve varázslót jelent. Tehát ő nagyon tudott varázsolni, manipulálni, megfélemlíteni az ő beszédével. És az a negyedik kísértés, mikor az ember csak a betegséggel való küzdelmére, a problémákra, a kihívásokra néz. Figyeljetek, kihívásokat nem ígérte meg az Isten, hogy nem lesz. Ő azt mondja, hogy sok baja van az igaznak. Azt mondta, hogy sok lesz belőle. De azt is mondta, hogy valamennyiből kiment téged, ha megmaradsz felfelé nézőként. Tehát vigyázz arra, hogy ne sokat problémázz a különféle kihívásaidon. Mindig hallom embereket, hogy úgy szeretnek beszélni a nyomorúságaikról. A probléma egyfolytában maga körül forog, csak mondja. Állj már le!
emeld fel a fejedbe a tekintetedet. És tudod, a problémáidat, a kihívásaidat az Atya szemüvegén keresztül fogod látni. És ott meg fogod látni a megoldásokat. És a problémáid, kihívásaidban a legnagyobb csodák fognak előjönni. Tehát ez az a fajta kísértés, amit tudatosan kezelj. Az első, hogy lefelé néző magatartás, ez az első kísértés, a második túl sokat másokra néző magatartás, a harmadik túl sokat magaddal néző magatartás, magaddal foglalkozó magatartás, a negyedik pedig a túl sokat az ellenségre, az élet kihívása, a problémák nagyságára tekintő magatartás. És figyelj, egyszerűen látok hívő embereket, akik beragadtak, mint a mocsárba, mert elfelejtettek már felfelé nézni, némelyik hívő ember beragadt. Abba, hogy állandóan az egyházat nézi. Van, aki már YouTube csatornát nyitott erre. Hogy kritizálja, ő ezt a kegyelmet kapta, hogy ő véleményezze az egyház gyarlóságait. Hát ez egy veszélyes szolgálat. Ez egy veszélyes szolgálat. Idézőjelbe. Már elfelejtett felfelé nézni. Mert mikor felfelé nézel, akkor az egyházat úgy látod, mint Jézus. És ő azt mondja, hogy ez mindennél értékesebb számomra. Ez a szemem fénye. Mikor Pál üldözte, azt mondta, Jézus, miért üldözöl engem? Pedig Jézus már személyesen nem volt üldözve, csak az ő emberei, az ő népe volt üldözve. Tehát látok beragadt embereket, bátorítalak, ha hallod ezt az adást, térj meg ebből az állapotból, és a büszkeség és a negatív állapot lesz úrrá az ilyen beragadt helyzeteken. Térj meg ebből, mert arra lettünk mindannyian elhívva, hogy felfelé nézőek legyünk. Nézvén Jézusra. A Krisztus követés azt jelenti, hogy a felfelé néző magatartás aktív, be van kapcsolva, mint az internet a telefonodon állandó jelleggel. Amen. Be van kapcsolva állandó jelleggel. A felfelé néző magatartás az emberbe, mint a telefonunkon az internet. Ez nem jelenti azt, hogy fura emberként élünk. Ez nem jelenti azt, hogy ilyen elvont, misztikus lényekké válunk. Ez azt jelenti, hogy az arányok egyensúlyban vannak az életünkben. És az első helyen a nézvény Jézusra magatartás, ami domináns az életünkben. És minden többi csak utána jön. Ez nem is azt jelenti, hogy elbújjunk az élet kihívásai elől, mert mi abszolút nem nézünk rá, meg is tagadjuk, nem. Hanem fölfele nézünk, és Jézuson keresztül látjuk azt a problémát. És mikor rajta keresztül látod, mindig meglátod a mennyei megoldást. Tehát legyenek egyensúlyba ezek az arányok az életedben, helyesen beállítva. Mert a felfelé nézés az mindig a mennyhez kapcsol. És még egy utolsó történet egyike, és már be is fejezem, Kainról az van megírva, mikor vétkezett, így szólt az Úr Kainhoz, milyen jó, hogy Isten akkor is akar szólni az emberhez, mikor vétkezik, nem? Akkor is van még szava hozzá. Ezért soha ne hidd el, hogyha megelestél dolgokból, hogy itt a vége, fuss el véle. Nincs vége. A kegyelem korszaka van. Halld meg az Úr szavát. Mit mondott Kainnak az Úr? Miért gerjedtél haragra? Miért horgasztod le a fejedet? Amikor bűncselekszünk, óhatatlanul a lefelé nézést erősítjük az életünkbe. Hiszen ha jól cselekszel, emelt fővel járhatsz. Ha pedig nem jól cselekszel, a bűn az ajtó előtt leselkedik. Rád vágyakozik, de te uralkodjál rajta. Arra vagyunk elhívva, hogy uralkodjunk ezen a szellemi bűnös gravitáción, ami le akarja hozni a tekintetedet a földre, emberekre, helyzetekre, hogy nézvény Jézusra típusú emberré váljál. Kain nem tudta ezt megtenni. És a lefelé nézése egy gyilkosságot hozott létre, és állandóan menekülő, átok alatt lévő embert hozott létre, pedig nem ez volt az Istennek a jó és tökéletes akarata. Tanuld meg a felfelé nézést. Gyakorold újból a felfelé nézést, és legyen ez része az életednek. Úgy, ahogy megvan írva, különösen most a világ végéhez közeledve, a Lukács 21-28-ban azt mondja, amikor pedig mindezek elkezdődnek. Tudjátok, miről beszél? Katasztrófák, háborúk hírei, az utolsó idők szülésén fájdalmai, vajudásai megkezdődnek. Már ezek megkezdődtek. Mi az üzenet annak a generációnak, akik benne élnek az utolsó időkben? Az, hogy álljatok fel,
és emeljétek fel a fejeteket. Álljatok föl, és emeljétek fel a fejeteket. Az fölállni az azt jelenti, hogy ne légy passzív. Ne vonulj vissza ki a világ végére, ott berendezel egy ilyen önműködő házat. Nem erről szól, hanem álljál föl, állj be a küldetésedbe, állj be az aratásnak a munkájába, és legyél fölfelé néző ember. És akkor az utolsó kihívásai számodra a legdicsőségesebb korszak lesz. A leggyőztesebb korszak lesz, az Isten csodáinak a korszaka lesz. És amikor felfele nézel, közeledik a ti váltságotok. Látni fogod azt, hogy a sztori vége nem a rossz kezében van. Amen! A sztori vége nem a sátán kezében van. Nem gonosz emberek kezében van itt a földön. Nem a mesterséges intelligencia kezében van. A minden eseménynek a vége az Úr Jézus Krisztus kezében van. És ha te fölfele nézel, mindig megtelsz reménységgel, mindig hitben tudsz járni, mindig leszokod az örömre, mindig leszokod a hálaadásra, az életed legkeményebb pillanataiban is. Amen! Hát engem ez teljesen felvillanyoz. Téged nem? Hát akkor gyere, állj föl! Mert nem azt mondtuk, hogy álljatok föl! Gyertek, álljunk föl, ültünk már eleget. De ez a történet nem ért itt végig, ez az ige. Álljatok föl, hanem emeljétek fel a fejeteket. Nézzetek Jézusra. Én nem tudom, hogy milyen területen kell megújítanod az életedet. Mert vannak helyzetek, amiben ez jól működhet, de vannak területek, ahol nagyon elkezdtél emberekre nézni. Az emberi gyarlóságokra, vagy az ellenség nagyságára, nem tudom. De most egy picit nézz bele az igének a tükrébe. Nézz bele ebbe a tükörbe, amit nem én vagyok a tükör, az Isten igéje. Én csak ide tettem elétek. Azért, hogy lásd magadat, hogy felfelé nézőként éled az életedet, vagy nem. Lásd magadat ebben a tükörben, hogy vannak területek, ahol vissza kell, föl kell állnod, és újból felfelé nézőként. Lehet, hogy vannak területek, ahol meg kell térned, hogy túl sokat néztél másokra, túl sokat láttad az egyháznak a gyarlóságait, pedig ha más szemüveget veszel, a kiválóságait is láthatnád. Lehet, hogy meg kell térned, hogy túl sokat néztél önmagadra, és vagy elcsüggettél, vagy büszkévé váltál. De gyülekezet. Ez a gyülekezet, az aktívan felfelé nézők társasága. Amen. Az aktívan felfelé nézők társasága. És ebből adódóan a másként látók társasága. Az Úr szemüvegén keresztül látók társasága. És az Úr segítségében, támogatásában, védelmében járó embereknek a társasága. Amen. Tudsz ehhez kapcsolódni? Tudsz ehhez kapcsolódni? Akkor most imádkozni fogunk, jó? Imádkozni fogunk, és nézz bele ebbe a tükörbe. Mennyei Atyám, mi hálát adunk ezért a tükörért. És Uram, én is újból és újból belenézek ebbe a tükörbe. Hogy korrigáljak. Atyám, és én megáldom ezt a gyülekezetet, ezt a drága gyülekezetet ezzel, hogy most, ahogy belenéz ebbe a tükörbe, tudjon korrigálni, tudjon felfelé nézővé válni. Uram, add, hogy az igének az ereje megtörje a szellemi gravitációnak az erejét, a bűn lenyomó erejét megtörje az Isten népe fölött. Most az Úr Jézus Krisztus nevében, hogy megtörjön ez a lehúzó erő, megtörjön a te életed fölött. Uram, köszönöm, hogy kitisztítod újból a nézvény Jézusra látást. Kitisztítod úgy, ahogy megvan írva az alapigénkbe. Hadd legyen még kivetítve, hogy úgy tudjatok majd hazamenni, hogy legyen ott a szemetek előtt, hogy nézvén Jézusra, a hitnek a szerzőjére, aki kifizette az árát annak, hogy az antroposz antroposz lehessen, a felfelé néző lehessen. Gyülekezet, legyél áldott, és kérlek, korrigálj. Kérlek, korrigálj. Érzékeltétek, hogy vannak területek, ahol korrigálni kell?
Van, aki érzékelte ezt, hogy vannak területek, ahol korrigálni kell? Köszönöm, az Úr látja, korrigálj, és legyél felfelé néző. Atyám, így áldom meg ezt a gyülekezetet, így áldom meg a rádióhallgatókat, a televízió előtt ülőket, az élő közvetítés nézőket, megáldom őket, hogy a felfelé nézésből jövő mennyei erő, mennyei világosság, mennyei segítség, mennyei védelem eljusson hozzájuk. Legyetek ebben áldottak az Úr Jézus Krisztus nevében. Amen. Így legyen gyülekezet. Isten áldjon meg benneteket, legyen áldott hetetek, és felfelé néző emberként működjetek. És elköszönünk mindazoktól, akik velünk voltatok oly távol, de mégis közel. Isten áldjon benneteket. Remélem, hogy ez az üzenet áldás volt számodra. További bátorításokért iratkozz fel az Omega Budapest YouTube csatornájára. Kövess minket élőben minden vasárnap 15:30-tól a YouTube-on, vagy 16 órától az Omega Budapest Facebook oldalán. De bátorítunk, hogy ne csak nézd, hanem gyere el személyesen is Isten tiszteleteinkre, vasárnap 10-től vagy 18 órától. Szeretettel látunk a többi Omega gyülekezetünkben is, az országon belül és határon túl. Légy áldott mindenben!